szevasztok, üdvözlünk mindenkit, sziasztok, itt vagyunk, Kanapé Gaming Podcast, Bogittá, itt van mellettem, itt van Svájcból hazajött, szevasztok srácok, csuma. Mindenki hall mindenkit, szia Erika, szevasztok, jó minden, képminőség, hangminőség, elég halk, vagy hangos a mikrofon, a zene, minden rendben? Szia Hanna! Szia Droida, szia Hanna! Sziasztok! Bogi nagyon halkan beszél hozzám képest, úgyhogy... Még most is? Mikor rakod ki a Bogit? Hát most jött. Már most? Most jött, igen. Csókolom. Szevasztok, szevasztok. Na most lehet srácok beszélni, kérdezni, mondani pár dolgot, most látjátok Bogit, nem tudom ki az, aki még nem látta a Bogit egyébként. Szevasztok mindenki, Bogi, Juni is a Boginak köszön. Miről fog szólni a podcast? Lehet kérdezni tőlünk töltött káposzta. Sziasztok! Lehet kérdezni tőlünk bármilyen témát, mire vagytok kíváncsiak, Bogi hány éves? 19 éves vagyok. Ő Skander verseny lesz mindjárt itt a podcasten, úgyhogy most voltunk egyébként ebédelni, szóval lehet, hogy ilyen pörkölt hányó verseny lesz. Bogi még élsz? Igen. Nem. Wow, a Kanapé Gaming Baby is megjött. De amúgy ki a Kanapé Gaming Baby? Nem tudom. Őszintén, Kanapé Gaming Baby, ezt ki vagy te? Tehát szeretnénk tudni, hogy ki vagy te. Úgyhogy ez igen. Tomi, azt a kamerát odafolytatnál teljesen Bogihoz. Hát köszi szépen, köszi. Ki írta ezt? Ezt a Hanna. Ja? A mögöttünk van egyébként, nem tudom, ott nincs nagy bábok vannak. Tehát lehet látni mögöttünk egyébként, itt Bogi feje fölött, itt a Rita vett ma a Terra Plázán bábokat, és ott lógnak fent a bábok. Asszony kamuflofia, nem? Igen, ő Kanapé Baby, az igaz. Szia Gabesz, ciao. Abisushi, mizu. Ez Abisushi, az nem is volt még soha itt szerintem. Nem. Kosármeccs, hogy nyertünk 103-ra Budaörsön. Nyomj egy FT25 kör. Pont kitakarja Mi? A kommenteket a mikrofon. Neked? Igen. Ja. Ezt így nézegetek. Hát tudod nézni tévén is, azt nem látod? Nem. Nem, én nem látom. Szia tovább, Kovács Tomi, ciao, szia. Változtam. Azt írták, hogy változtam. Erre vártam, hogy itt legyen egész nap. Angyal hangú, csoda Bogi. Szia Gabesz. Hangos a zene. A zene volt hangos? Igen, már nem tudom, igen. Túl nagy neki a tévé, ezt bezzeg megjegyzitek, basszus. Néztem már a streamet, de nem írtam chatre. Abisushi, ciao, szia, örülök, hogy írtál. Igen, mert előttünk van a tévé, csak ugye azt nem nézi, mert inkább a kis monitort nézi, úgyhogy... Igen. Ezt vártam, hogy Bogit lássam. Szia Zsejke, ciao, szia, itt van mellettünk Bogi, úgyhogy lehet látni élő egyenesben a Bogicát. Bizony. Tegyük már lejjebb, már esküszöm nem látok. Mit? Ezt. De hogy? Nem tudjuk lejjebb húzni. Hát, de akkor meg nem nagyon fognak Vagy menjek bele a teljes fejjel a kamerába? Nem tudom. Akkor a telefont tedd. Ezt tudom lejjebb. Így látod? Így pacek. Bogi 3 magyára láttam. Harmadjára. Ja. Na hát miért akartok engem bántani amúgy? Miért? Most így arrébb húzzuk. Jobb legyen. Na, akkor mindenki hall mindenkit, srácok, szavaztok, ciao. Jól tudom, Bogi látotta neked, hogy megette 70 szó, bocsi a promóért. Nem baj, láttam, hogy Gabesz kiírta úgyis, hogy a use code kanapé. Ő is kiírta a streamre. Néztem a streamet, Gabesz, nagyon ügyes vagy. Étteremben voltunk, és mondom, benézek a streametbe, és odaadtam Tominak a telót, hogy nézze.
Meg se ismerek téged fülhallgató nélkül. Igen, hát most nincs rajtam, mert most nincs mit hallgatni egyébként, úgyhogy lényegében ez így igen. Hát mi az egeret? Tudja kibanolni itt pár embert, hogyha úgy van. Azaz. Newscode kanapé. És a Newscode kanapé az kicsoda? Az a játszint, ott van megint. Jaj. Ott van megint a kép. Amit csináltam. Melyik? Hát a Miki Egeres. Newscode kanapénál. Ja tényleg amúgy, ezt nem is láttam. Tominak van füle? Hát igen, van fülem amúgy, van fülem. Van fülemüle. Szavaztok srácok, mi a pálya? Nézképpen ott kicsi Tomi fej, a nagy Tomi fej mellett. Mi? Ott kis Tomi lent és nagy Tomi. Hol? Ja, látom. Ja. Ilyeneket észrevesztek, az menő amúgy. 3 Tomi fej van, mert ott is megy, még ott is megy. Igen. Igen. Tomi és Bogi 1v1 FIFA 25. Nem játszunk most, nem játszani jöttünk srácok. Ármi megint a növényvédőszert nézi hát. Igen. Most itt van mögöttem. Bemutassuk, hogy mi az amúgy, mert az egy hangyaírtó egyébként. Persze, hol ismertétek meg egymást? Hát szerintem anyukánk amikor által. Anyám hazahozta Bogit. És közölte, hogy ő a hugod. Bő, egyre szép vagy. Ó, köszönöm. Én? Nem, én. Köszönöm szépen. Miért? Köszönöm, Juni. Bogi rossz lakodik, Tomi le... Spréseli, vagy... Hát gondolom Spréjeli... Sprézi. Lesprézi? Lespriceljelek? Nem kell. Szia Claudia! Ciao, szia! Sziasztok! Szia Vilmos! Itt a Dokkamozni podcastben? Dokkamozni? Fog. Ja. Na, Kevin Káldi még nem látott téged? Lesz FIFA vagy FT25? Hát ez egy elég hülye kérdés a volt. Az mindig beszól nekem amúgy. Igen, Tomi szebb már azért. Láttam a kommentedet. Igen. Csak mondom. Igen, Boginak mutattam a kommentet, K-pop My Life, igen. De te elvileg lány vagy, nem? Akkor fogtok gyereket csinálni. Családon belül? Az jó lenne. Nekem már utón van a gyerek. Én még túl fiatal vagyok. Igen, lehet, hogy kicsit hátrébb teszem. Fiatal vagyok még. Igen. Bogi hülye vagy. Köszönöm. Köszi. Köszönöm, ez is egy vélemény. Tomi Kovács látta még a Bogit, a baba az nem jött, Miskóc, mi nem láttuk. Pókember, amúgy Pókember csirkát, azt mindig megzavar, azt hiszem, hogy a Póki. Pedig ő a csirke, nem? Én is azt hiszem. Igen. Ó, te meg a Bogit elcsábítani, megsugod, nagyon szép lány. Hát de minek csábítanám el a saját húgomat? Bogi nem hülye. Testvérek vagyunk egyébként, igen. 19 ő a hugom. éves vagyok. Ő a hugom, igen. Tomi Tüvig, Alex Farkas. Alex. Jaj, Alex. Jaj. Amúgy Alex is rég látott. Amúgy tényleg. De már fel se ismer. Hát Alex, te mikor találkoztál Bogival utoljára? De még a falunapkor, amikor egyszer hazamentünk falunapra, nem pár éve? 2-3 éve? 2 éve volt, amikor voltunk Réhalomba izén. Bölléren voltunk. Tényleg, amikor hazamentünk este kocsival. Igen. Tényleg. Jó, de szepten. Hát az ifjabbik Kati, a uniós kiadás, mi? Mínusz 70 kilóval. Na. Amúgy Bogi nem is hülye. Szia Noel. Direkt csináltam, hogy kivasztak veletek. De mit? Bogi a feleség? Ezt a nevet? Azt hitték, hogy... De az a játszint? A lányok nem szépek, de a fiúk nagyon hülyék. Zoli. Azt jól megmondtad. Zoli Gema. Jó fülbevaló. Hoppá. Köszönöm. Komoly. Ott van háttében a... Plaeston Cucli. Ez a Plaeston Cucli. Nem tudom. Én a 31 éves vagyok. Nálatok is megy falunapon a körhinta melletti hangfalnál a levegő boxolás?
Hát vannak ott olyan táncok, tudod, ez ilyen izék, akik ott táncolgatnak. Tudod, az. Hát igen. Ja? Szia, Szűcs Molly! Mikor lettem szemüveges? Nem is tudom, 7-8 éves koromban? Tomi 23 éves, jó lenne amúgy, ez a barátnő? Nem, már kell, ő a hugom. Ha csak beszélget, ma podcast lesz, igen. Jó név vagy podcast. Szia, Barni! Fortnite-on kívül mit szokott játszani? Semmit. Kevinnel szoktál játszani? Kevinnek a joystickjával szokott játszani. Csak Fortnite-ozok. Igen. Nem, Nitrózé nem, ő nem a felesége. Direkt csinálja. Ő a felesége lenne, már nem lenne. Nem, ő amúgy a bejárónő, ő a takarítónő nálunk. Igen, csak kicsit lepihentem. Igen, ő egy tájföldi cserediák. Lányokkal szemben érted? Kevin King, ez Zolkó, szávad Zolkó. Erre Zolkó beírni, erre beír. Csoki. Csoki. Mennyasszony. Ki a Csoki? Szia, Droida. Nem tudom. A felesége ki az a Kevin? Mosnak. Na, ez egy jó találgatást és tippelgetést. Igen, idősebb vagyok. Hát Kovács Tomi tudom, hogy idősebb vagy, neki már van egy fia, aki velünk játszik amúgy. A Kovács Tominak van egy fia, aki velünk játszik. Hívja meg jobban, csak úgy fánból, mint nektek a munkamatek dogát. Az komoly lenne. Fiúknak futyjuk van, állítom, hogy punciuk. Tudod, ez van, ez a... Nincs csak kibeszélve van, tudod, ez Alex írta. Kéne sok játékot próbálni, nem csak egy játékkal játszani. Hát, igen. Kevin a King. Hoppá, Zolkó, nem tudja. Bogi Fortnite 1v1 kanapé gaminggel. Bogi win. Aha, gondolom. Igen, Pál, ő a tesóm. Ő a hugom. Igen. Csinálj egy hátaszaltót. Hát az drága lenne, azért fizetni kell. Kevin, aki a tejföld a szádra keni. Azért droide, nem? Igen. Ja. Az komoly. Ilyen fiatalon ilyeneket írogatni? Bogi, beszélsz olyan nyelven, ahol laksz? Nem. Mint a Scheisse, vagy? Volslang? Nem. Igaziból kinyel, hát nem fitoktatjuk az erőinket amúgy, tehát hogy csak a gyenge emberek fitoktatják az erejüket másokkal szemben. 20k elég a hátraszaltóra? Hátraszaltózó 20 000 eré? Nem. Nem, sose próbáltam. Bogi 20 000 kigombol innen egy gombot. Ja, vagy megizélítja a fülbevalóját. Igen. Hát kb. Egy órája. Sziasztok. Igen. Nem rosszra gondolni, hát igen. Szabad időben mit tudunk csinálni? Hát ezt. Videót vágni. Vagy te mit csinálsz szabad idődben? Portizok. Az jó. Hát Bogi hazamegy munka után, Kevint megveri, elájul, azt megy játszani. Hát persze, csöndnek kell lenni. Igen. Hogy hívják a barátnőm, mert nincs barátnőm. A feleségem van. Bogi 10 000-ért már le sem hajol. Hát amúgy igen. 10 000 franké lehajolsz, nem? Petivel is lesz stream, Alex kérdezi. Amúgy Alex viccen kívül pont ma basztuk le, hogy nem fizet elő a csatornára. Ma basztuk le, hogy nem küld pénzt a csatornára. A legolcsóbb tagságot nem tudja megvenni. Ja. Így már felkeresni YouTube-on. Hogy Kevin veri meg Bogit. Kevin erőszakos? Ő papírkutya, nem? Adjál már. Ő egy pincsi kutya? De ezek most nem nézi a live-ot. Nem játszik otthon. Ja. Én tudom, hogy kell. Blasi, az konget. Azaz. Minden megtettem eddig. Szia, Roli. Bogire elő lehet fizetni? Hát más platformokon lehet Bogire előfizetni. Vannak svájci olyan oldalak, ahol legalább 30 évesnek kell lenned. Nincsenek. Tudom, hogy mosószert használod? Persze. Tényleg azt használod? Nem. Ne? Nem. Én Fros mosószert használok, meg Perwolt. Én is Perwolt használok, legjobb. De a Frosnak van ez az a színes, meg a fehér. Az jó. Az ilyen szódabikarbonás. Szia Zsombor, ciao. Mosószerekről Stormwander, azt mondja, ő ki. Ma nincs játék, most volt játék délelőtt, de most podcast van este. Kevin leszkesedek betörőkből, igen. Igen. Nincs itt Kevin. Tényleg, Cicibogyó hol van? Cicibogyó. Fortnite-ban fent van. Szoktam látni. Majd valamikor játszok vele. A custom az most
most már csak szombaton lesz custom, srácok, mert pénteken is kevesen vagyunk. Ilyen 20-an voltunk pénteken. Ezt itt kell megtudnom. Hát nem mondtam ma is. Nem mondtad. Hát de mehet pénteken custom, de leszünk 20-an. Csecsebb, hogy jó. Bogi, te hány éves vagy? 19. Mondom, döglök megfelelésen azokra a platformokra éppen, hogy beférek. Köszönjük szépen, Gergő, hogy ti vagyunk legjobbak. Ura, hogy Bogi offline Fortiban, na hát igen. Igen. Kevin nem lép be a Fortitba, az éve? Nem, Isten meg a mencs. Ne. Nem azért, de Gifter 1200-as. Mit? Melyiket? Ne lépjen be a Fortinba. Úgy nézek ki, mint VR Jani. Hát VR Jani néz ki úgy, mint én. Kezdjük ott. Nem 35 a Bogi. De. 35 kiló. Már gyerekem is van. Nap, te közmunkás vagy pankrátor? Én közmunkás vagyok, igen, utcaseprő vagyok. Jöttek a rózsák. Köszönöm a rózsát. Igen, Milix. Igen, van. Mi igen van? Ja, van gyerekem. Bogi ott van, mert megteheti, igen. Ja, merek, ja. Mit szívott, hogy magát azt akar, mekkora alsam. Azt nem értem. Kevin, tudod a gyerekről? Nem. Yeah. Kovács Tomi 41 éves. Igen, de hány éves a gyereket, Tomi? Mert a múltkor játszott a gyerek, úgy emlékszem, hogy játszott a Zsolti, Unreal-ből nem tudok lebukni. Úgyhogy... Nem tudsz Bogi Tominak egy pacek névtáncot? Hát kezdjük ott, hogy én sokkal hamarabb névtáncoltam, mint a Bogi. De én vagyok a jobb neked táncos. Neked ki Bogi? A Bogi a hugom. 9 gyerekem van. Honnan jött a 9? Hello Tomi Nógrádi Csaje. Szevasz Panda. Szia Panda. Panda. Még egyik is itt van. Lájkot nyomjátok, srácok, a feliratkozást, és használjátok a kreator kódunkat a Fortnite-ban. Igen, Unreal Aki vagyok. szeretne minket támogatni a munkásságunkban, az itt YouTube-on megteheti. Bogi a gyereked? Nem. Hál' Istennek nem. Aj, kérdezték, hogy akarok ezt streamelni. Nyomos már valami breakdance sztori, amúgy ez kemény lenne itt breakdance-elni. Zolgóra mit fizetnél, hogy itt elkezdenék breakdance-elni? Azt hittem, hogy csajhold. Nem. Ez komoly lenne. Fogja a fejét, leírtam, hogy 9 gyerek. Nem akarok 9-et. Kezeket az asztalra. Hát akkor az a baj, Zsoltiak összekenik az asztalt. Most a mocskos kezükkel megfogják az asztalt, akkor összekenik. Szia Bendegúz, sziasztok! Reload Barnrill vagyok. Jó, nézzünk ki Mi a neved YouTube-on? Hát... Huszár Boglár Konna. Igen. Elég nekem add egy vissza a gyerek. szívüsvégemet kanapé. Úristen, mennyire 9 jönnek éves a kommentek. a fiam. Igen. Újra leszek akkor, hoppá, játszén, micsoda? Egy hét és bejön Fortiba a Travis Scott. Tényleg? Nem fog visszajönni. De ez milyen platform írta? Hol írta? Ezt nem látom. Visszább. Itt van. Borsos Zsombor. Nem fog visszajönni. Hogyan ismerkedtünk meg? Kivel? Bogival? Mikor tervezel közönség talált... Tartamin? Hát nem tudom, megbeszéljük majd, srácok. Amikor itthon leszek majd én is. Bogi a legközelebbi közönség találkozó az úgy lesz, hogy a Bogi is itthon lesz. Igen. Itt van Bogi és megcsinálni. Ja. Nem tudom olvasni, olyan gyorsan megy. Amúgy tényleg most amúgy szokatlanul gyorsan, mert lassan már, mert van olyan funkció, hogy be kell lassítani a chatet, de most már lassan azt kell, hogy belassítjuk a chatet. Igen, úgyhogy... Hát ha visszajön, akkor megvesszük. Az tuti fix. Az biztos, ja. Jöjjön vissza, úgy legyen, én azt mondom. Jobb üzé? Igen. Nem tudjuk, hogy hol lesz még, srácok, ez majd kiderül. Dolgozol, Tomi? Hát most is dolgozok. Nekem Gergő, nekem ez is a munkám, ott most lát. Mikor tervezem gyereket? Hát nekem már most jön a gyerek, úton van. Csóró vagyok, nem veszem meg a Travis. Kovács Tominak 9 éves a fia. Most, de amúgy mennyibe fog kerülni a Travis? 1005 körül lesz szerintem. Biztos, hogy drágább lesz. Hát 1005 a skin. Ez szar moslék skinek kerülnek 2000-be. De ugyanannyi. Biztos, hogy drágább lesz ott. Tényleg a nitrózé, emlékszem. Mit? Régen, amikor még játszottam a nitrózével, azt mondta, hogy ha visszajön a Travis, akkor megkapom tőle. Ha lesz gyereked, mi lesz a neve, és milyen munkát végzel Svájcban? Nem mondom el a nevét, mert még én is se tudom. Holnap meg fogsz szabályzót betenni, tessék?
Te is. Én is holnap megyek fogszabályzásra. Igen. És babysitter vagyok. Hány éves vagy? Ez most Dani, kitől kérdezett? Bogi 19, én 31. Amúgy Spátló Maximus Höher a nevem. Az jó. Maximus, az a Maximus, aki régen itt volt? Mi a neve? Tomi? Nekem Tomi. 12 év kellett, hogy kapsz. Mi? És a Bogi mikor tervez cseréket? Az érdekes. Persze, megyek Fortnite. Kanapét fogzol? Mi ez a fogzol? Nekem is van fogam, nekem is. Amúgy igen, hogyha visszajön, akkor miért veszed meg, akkor már nem lesz ritkasztik. Mert tetszik, mert szeretem Travis. Most megy a Starbox. Az komoly. Mi is boxoljunk Bogival? Vegyük fel a boxkesztyűt? Babysitter miféle dolgokat csinálna, tessék? Hát elsősorban vigyázok a gyerekre, játszok vele, ugye nekem napi szinten kell főznöm. Mellette szoktam mosni ugye a ruhákat, a babaruhákat. Kimegyünk az udvarra, sétálunk, tisztába rakom. Ilyesmi. Mintha az anyja lennék konkrétan. De ezt miért reggeltől délutánig, nem? Reggel 8-tól ilyen 5-6-ig. De valamikor komolyabb reggel mész, hamarabb mész. Ja. Vitát nem hívott be? Hát ne, hát most ő nem akar szerepelni. Ha akar, akkor ide jön, ha nem, akkor nem, de ide jöhet, ha akar. Jaj, a Bendix. Ja, hol van Bendix? Hello, Bogi Baba hercegnő. Ez igen. Ez igen. Szia, Bendix. Bogi Fein. Finn, az a Finn. A izéből. A Travis Scott-os számból. Klapik, te boxolja Zsoltival. Bogi a hugom, a testvérem. Nem lesz Skander. Ja. Vicceltünk. Nem ez a Finn? Egy Travis Scott-os szám. Ja. Jöhetsz hozzánk. Na tessék, mehetsz oda is a babysitternek. Jó pénzi, elmegyek. Bendix még mást mondtál rá. Az ma reggel Az ma reggel volt. Az ma reggel volt. De vele járt az idő. Lejárt az idő. Mennyit nyomtam? Nem egy napot? De én úgy emlékeztem. Szerintem nem tudom. Bogit láttam Moszkvában. Az ami nagyon komoly más oldal volt. Azt megnézd, a baba fog szerepelni videóban? Nem. Az én gyerekem nem fog szerepelni videóban, majd jóval később. Meg akarnak verni engem. Az komoly. Olvastad? A játékban vagy az életben? Azt írta az a K-pop, hogy legyek a testvére, és akkor megverhetsz. Hát nekem legyél testvérem, Bogi, akkor megverni. Az komoly. Meg akarnak verni. Az komoly. Ez már nem rajongás. Nem tudom, hogy hol, de ráírok itt arra, hogy jöjjön podcastben. Írja rá ki TikTokon. Szerintem írt ki folyamatos chatként, hogy Bogi csak a tesód és nem a barátnőd. Hát így jobb, mert így több komment jön. Legyen Skander. Gyerünk Skander. Ja, nézd meg, a Droida is azt akarja. Nem lesz. És milyen érzés, srácok? Droida, meg ezek már láttak téged amúgy? Ki az, aki nem látott? A Droida, a Roli, a Blasi se. Blasi még nem látott téged? Nem. Az komoly. Hát nincs sok ideje itt csatornán. És ki szoktál még játszani? A Roli? A Csubakka. Ki akarja megvenni a szerelmem, így a Bendix. Jézusom! A VR-ig meghívnának podcastbe, elfogadnád? Hát persze, nyilván simán. Elfogadnám, persze. Elfogadnám, persze, hát iker testvére vagyok. Az komoly lenne amúgy, az nagy dolog. Hát az egy nagy lehetőség, hát azt hiszem, hogy a Nessai is így lett híres, hogy a Nessai-t is meghívták egy podcastbe. És azért jó lenne amúgy. Igen, és a Nessai-t is meghívták régen a VR-ék. Milyen volt a hazaút? Jó. Semmi extra. Igazából. Pixel Etele. Ismertek a Just Dance játékot? Igen. Azért a táncolós játék, az a baj, hogy én akartam Just Dance játékkal játszani, csak az a baj, hogy az összes zenéjük copyrightos. És ugye a copyright az nekem nem jó, bizonyos okoknál fogva. Szóval az a baj, hogy
külön szerződéseket kéne kötni, hogy tudjam használni az ott lévő zenéket. Vagy úgy tudnám, hogy nem lenne értelme, tehát hogy nem mindegy, ez most kár erről izélni. De sokat írnak. Igen. Közben nekem töltött káposztát? Persze. Én voltam, aki görögből néztelek. Rudi megvan? Vettem túró Rudi. Hát itt most sok gyereknek túrós a Rudi. Soknak. Most az elmúlt pár percben megugrott a zsebkendő, meg nedves tőlőkendő, meg szappan használat. Jézusom, Bendix! Mi? Mit írt? Hozzám, és fel, jú! Bendix, neked nem jó a szemed szerintem, meg szerintem süket is vagy. Jézusom! Az kemény. Élőben láttam a Zsozét. Na, az komoly. Az komoly. Én még nem láttam élőben se a Zsozét, se a VR-ékat. Pedig már voltam Debrecenben most legutóbb, meg voltam Nyíregyházán is. Többször. De még ott se láttam se az autót, se semmit. Bendix nagyon áll a vessző. Jézusom! Puszi, Bogi, csátom, és szia, Juni, ciao, köszönjük, hogy itt voltál. Bendix nyugtatót. Valaki írta, hogy legyen a gyereknek neve Titán. Ja. Svéd asztalt főzzek? Persze. És mi legyen rajta? Mióta játszotok? Hát másfél éve. Hát én március óta. Én nem járok edzőterembe. Nem. Nincs Forza, mert itt van a Póki amúgy. Szevasz, Póki! Szia, Póki! Nem járok edzőterembe. Animal Crossingon, azt nem ismerem. Mi az a Animal Az Imré népel nagyon régóta nem volt itt. Igen? Előbb is írt. Ja? Ma nem főztem, hát hazajöttem, ellátott a family. Hát igen. Zsozé bor kápolnájába jártatok? De az a kocsmája? Az a kocsmája, ami hát az volt. Bezárt, az bezárt. Az itt volt Pesten a körúton, én voltam ott. Én voltam a Zsozé kocsmája, voltam. De már bezárt, Zsolti is volt, meg én is voltam külön egyszer. Én csak egyszer megnéztem, én nem ittam egy sört. Lehetek a gazdag gyereket, szeretlek, Bogi. Hát de Bendix alapból gazdag. Jó, úgy gazdag gyerek, ja. Kitörölte. Ja. Bendix, hány éves vagy? Harcút, lécet. Hancúr Nem tudom, léc. milyen hangos vagy. Kicsit lehet hallani. Talán kicsit hangosabb. Dolgozunk-e valamit a videózáson kívül? Hát nyilván. Persze. Hát nekünk ez egy vállalkozásként működő YouTube csatorna, de főállás mellett végezzük. Tehát a Bogi is rengeteget játszik, segít nekem esténként. Mióta videózunk? Hát egy másfél éve. 23 áprilisba kezdtük. Most lesz majd 2 éve, de én 20 pár éve videójátékozok, és pár éve kezdtük ezt el. Giftetem egy skint Fortnite-ba, köszi szépen, Káldi Kevin. Úgyhogy... ennyi ideje ismertek egymást. Hát ő a testvérem, hát... 19 éve amúgy. Mióta megszületett, azóta ismerjük egymást. Itt van a gyűrű. Hoppá, milyen gyűrűd van? Ó, hogy kiszúrták? Mi? Miért figyelitek ezt? Hogy kiszúrták a gyűrűt? Kaptam. Hol laktok? Én Budapesten lakom, Bogi meg Svájcba. Hol, Schaffhausen mellett, vagy hol lak? Schaffhausen mellett laknak a Bogiék. Ott környékén. Én meg Budapesten. Igen, Bogi a testvérem. Írom ki ilyen üzenetbe, hogy Bogi a testvérem? Nem tudom. Akkor is megkérdezik. A Bendix az nem lehet 16 éves. Nem, fiatalabb, ő 9 éves. Úgy van. Ilyen 9-10 körül. A Mario Kartot ismerem, az egy jó játék amúgy, igen. Bocsánat, hogy néztem a gyűrűt, hoppá, Barni az már biztos sem megy. Iszom ezt sört videón kívül? Hát szoktam sörözni, igen.
Szerintem ez nem titok, tehát néha-néha megiszok egy-egy sör, de amúgy nem szoktam inni alkoholt. Tehát ilyen durvább alkoholokat nem iszok. Most nem. leszek 10. Ott írta a Bendik. A VR iroda az Debrecenben van, igen. Igen. Bogi, ő a testvérem, tehát nem a csajom meg ilyenek. Bendik csak 9, igen, 10. Mármint 12. Voltál Svájcban? Merre voltál? Na. Georgie. Bogi, nem Zsolt ez a... Az komoly. Júj. Ezt nem tudtad? Bogi, úgy kint egy lány. Az jó. Köszönöm. Mert az vagyok. Taksonyba lakok, Taksony, az ismerem. Voltam már arra. Hát szint az 7 éves. Mondd svájcul, hogy panda. Nem tudom. Panda. Panda. Nem tudom. Pandas! Megyek Svájcba. Most voltam Korfún. Na, Korfú az jó hely. Én voltam Korfún. Voltam. Dani 17 éves. Mi van a Gyűrűdön? Dani, én 17 igen. éves vagyok. Ez tök jó. Akkor Tudod, hogy szeretné, hogy Bogi a csaja legyen. Hát amúgy nem szeretném. Nagyon kemény személyiség. Meg agyhalott. Nem bírnátok amúgy. Igen. Kevin 3 éves. Titta. Nagy Velegen lakok. Nagy Veleg. És te meg hogy pótrészegen az utcán. Menj ki, nézzek ott, hogy jaj, ez most jöttem le a falvédőről. Voltam Brazíliában, adjál már! Körmend, azt ismerem. Hónap lesz suli, hát már akinek. Srácok, ne felejtsétek el megnyomni a lájkot, és aki itt van, az nyomja meg a feliratkozás gombot is. Úgy eszembe, hogy én akkor jöttem fel rád, amikor ugyanilyen podcast volt, és a háttérben egy ilyen kis buszkép volt. Buszkép? Milyen buszkép? Nem tudom. Most gondolkodom, milyen buszkép? Mi lecseréltél valamit a háttérben? Hát az volt a háttérben, nem? Hát ezek voltak háttérben. Hát igen. Nem volt semmilyen busz. Lány vagyok. Lány. Nem vagyok fiú. Ez valami érdekesség 400. részre? Hát nem tudom. Mi az nagy dolog? Nem... Nem tudom, most a 400. live az nagy dolog? Vagy Nem az 500 lenne a nagy plusz? szerintem az 500, nem? Az 500. Ja, kaja van, 400-ra valami kaja. Hát milyen kaja? Mit küldjek mindenkinek egy palacsintát, vagy mi? Hárskutat nem ismerek. Kék szemem van, nem mutatom meg a kamerába. Bogi volt ma fúj ma is. Mi az a fúj? A halat evett. És az fúj? Úgy hívjuk, hogy fúj. De mi? Mert fúj, nem szeretem a halat. Az komoly. Láttalak táncolni érden. Az komoly. Téged? Az jó, tudom. Svájci palacsinta. Hát olyan nincsen. Kicsit a megyünk kokorázni. Szent Gotthárdon már jártam, igen. Nem úgy megy a Miért vannak a streamers, akkor másnap reggel videóban jelenik meg, és küldetés. Hát azért van Gamer Pass, mert úgy van beidőzítve a feltöltés, hogy másnap reggel töltse fel. Úgyhogy lényegében az összevágott rövidebb részt töltöm fel másnap. Lényegében ezért van az, hogy a streamet én rögzítem, ugye abból vágom ki a shorts videókat, és ugye a streamnek a rögzítését, az ugye azt az eleje meg a vége le van vágva, amit a beharangozó rész megy a live-ban, és akkor a videóként már csak úgy töltöm fel, hogy önmagában már csak a játékot látjátok. És ezt másnap szoktam reggel feltölteni. Jézusom! Jú, ez mind. Én első megyek akkor. Nagy ilyen újhajós ruhát kell fölvenni. Ja. Ilyen maszkba. Bogi nagy szkafanderbe fog jönni a közönség találkozóra. Amúgy érdem már voltam. Én voltam Fonyódon, igen.
Bogi, Bendix váljon le a vesző. Glasi. FC Krisztián. Úgy is ki Blasi Bogi, mint egy lány. megvéd. Svájc szép hely. Hát Svájc azért az persze. Valóban szép egyébként. Még egy csomó helyet nem fedeztünk fel. Hát akkor Tatán Ferenc már meccse, hajrá Fradi. Köszi. Milyen telefonod van? Mobil. Nekem mobiltelefonom van. Voltam már érdem. Hiszen testőröket fogadjál fel. Tényleg úgy testőröket kell fogadni az a közönség találkozóra. Kit hívjak? Milyen volt Fonyód? Hát nem emlékszem. Én átutazóban voltam Fonyódon. Zalaegerszegen még nem voltam. És voltam Ferencvárosba. Én Ferencvárosban lakok. Ezek így nézik, 90. hogy mi van rajtam. Köszönöm. Jó az Mert mi? órám. Igen? Írja azt. Ármi. Ja. Ó. Tudom, te egy VR Pistis Jani keverék vagy a tetkó. Ja, igen. Szada, igen, ismerős. Szada az Gödöllő mellett van. Boogie Face. Bizony. Mi a Jussi Hanna még nem látott téged? Szerintem nem. Tényleg? Milyen órád van? Mit? Popcorn kérsz? Ó, nem. Én nem. Egyébként csinált egyet. Boginak Apple Watch-a van, Boginak. Igen. Te hány tonna vagy? Én 80 kiló vagyok. Nem bontom ki a hajam, most Bogi így szép vagy, csináltam. Gyerményi. Köszönöm. Samsung vagy iPhone? Hát mi iPhone-t használunk, de a feleségem Samsungot használ. Bogi, nézzük a testőröd. Bendix, inkább te ne legyél az. Duck, nem kóstoltam a VR-nak a Mac-is menüjét, mert én a Mac-ibe csak a halas szendvicset szoktam enni. Tuki vagy Bogi? Köszönöm. Ez bakfitty, vigyár van. Az gatya. Én kérek popcornt. 5. live-re egy bográcsozás élőben. Bokrács? Minek? Ilyen hidegbe? Tudom, hogy veszed a szemüveget? Amúgy voltam már live-ba szemüveg nélkül, nem? Nem. Nem voltam még? Szerintem nem. Hát azért donételni kell, nagyon kemény pénzeket kell donételni, hogy levegyem a szemüveget. Mi zsípol? Ja. Hát Csinálják a popcorn. a Rita csinálja a popcornt a mikróba. Ja. A nitrózi amúgy lehetne menő Miskolci. És A nitrózi Miskolci meg tudnam védeni. hallani a mikrót. Ja igen, mert ott is megy a izé, hát tudod? Ja. Igen, mert ilyenkor kikapcsoljuk az aktív zajszűrést. Tudom, hogy VR-os lányban nélkül voltál, nem? VR... Ja, hát amikor rajtad volt a VR-os izé. Akkor nem voltál szemüvegben, nem? Ja nem, akkor kontaktláncsiba voltam, igen. Na, turista strandon? Nem. Mármint, hogy Tudom, nem. nudista strandon. Nem. Nudista. Nem. Ott legyen a közönség találkozó nudista strandon? Nem. Na, az lenne kemény amúgy. Nudista strandon lenne az izé, hát közönség találkozó. Nem. Gálos Petriba lakok. Donétel. Bendix. Jaj. Júj, de mire donétel? Boginak? Na, küldjél Boginak valamit. Boginak. Valamit küldjél Boginak. Hát, ha leveszi a felsőt. Köszönöm, Gergő. Bogi nagyon szép vagy. Ez nagyon vicces. Nekem Bogi a kedvenc állatom. Itt is a popcorn. Hallják a mikrofont szólni? Nem. De itt tennénk a popcorn. Kikérni popcornt, ja, Rita csinál popcorn. Minden lányban ott van, mi a kedvenc nézőm? Hát, Játszint sokszor ott van. Kiket látunk még? Nagyon sok régi néző van. Bendix is ott van, Nitrózi, Juni. Akkor... Hát általában a tagok itt vannak. Igen. Mandarin, Zolkó, igen, tényleg a Zolkó, a Patrik, Hanna, egyébként Ármin is, Medox is. Nagyon kutat utánam. Ki? Barni. Mert? Nem tudom, mit írogat, hogy megvannak az adataim.
Nincs OnlyFans-em. Nincsen. Nincs. Mi előfizetnél? Csak a svájci OnlyFans-em, a tiltott szerverem van. Ide jöhet Popcorn, Bésanyi írja. Szia Bésanyi! Szia! Mondjuk már itt küldjön nekem egy tál popcorn. Igen. Hány éve fortizol? Hát én másfél éve. Bogi meg utánam kezdte, de nem? Mikor kezdted? Most márciusban. Márciusban kezdte a Bogi. Köszi Milán. Köszönjük szépen Milán. Felrobbant a mikro, igen. Szia Imi, itt van Imi is. Ciao Imi. Szia Imi. Szávasz. Kevin teljes nevét, adatait. Kevin McAllister? Ja, hát gondolom nem volt nehéz megtalálni amúgy engem, meg a Kevint. Hát igen. Holnap 5 tézét írok. Azt komoly. Jó a stílusod, Bogi? Ez igen. Pedig csak egy overall van elég rajta. hanyag. Ja. Itt a jöjjön be a képbe. Hát, ez drága lesz, gyerek. Most teszi a popcorn. Most teszi a popcornt, igen. Jó az illat a popcornotoknak. Jó. Rita most teszik. Jó a zene. Milyen zene szól? 19 éves vagyok. Domizó. Tényleg komoly popcorn szag van. Tényleg. Igen. Nike Pro. Milyen Nike Pro? A Nike Pro az a Nike-s tud. Az egy ilyen Nike-nak a gyizéje? Amilyen feszülős, amit a sportolók használnak a ruha alá. Nekem van amúgy. Nekem van Nike Pro. Nincsen. Nekem van. Úgy tűnik, hogy jó étvágyat. Kisból megkívánta a popcornt, igen. Köszönöm szépen, ilyen gyors konty. Jöjjön be Rita, nem jön be ide Rita. És köszönöm a rózsát. Milyen laptopom van? Hát a Asus ROG Strix G16-os. Erről van videó a csatornán. A Youtube-on is, meg az Insta nincs. Youtube-on van, meg a TikTokon. Miből lesz is sokat itt a teressége alatt? Ja, miből? Vedd fel a Nike Pro-t. Úgy néznek ki benne, mint a VR-ba a Pisti, tudod, a Pókember ruhába. Úgy néznek ki benne amúgy. Szól ki rühes. De nem eszünk popcornt mi. Recap. A legszebb recap az ismerős, az már volt itt, nem? Na. Ritával nem lesz podcast. Vagy lehet, hogy egyszer lesz, de most még nem. Most még nem lesz. Szoboszla is mez, vagy néz. Kedvenc Nike tantár? Pro nem a lányoknak van? Nem, a Nike Pro az egy sportruha. Azt a sportolók használják. Futóknak, meg ilyesmi, nem? Focisták, futók. Az ilyen aláöltöző. Az egy ilyen aláöltöző, igen. Testépítők is használják. Nekem is van Nike Pro amúgy. Én amikor a futárkodtam a Covid alatt, én ételfutár voltam motorral, akkor volt ilyen aláöltözőm. Igen, egyébként jó, meg most is ugye én kertész vagyok, és ott is használok aláöltözőt, mert télen nagyon hideg van. Követett C25 hét holnap. Tomi meg Nike. Csütörtök, hogy jössz a Fradi meccsre? Nem. Imi, nem megyek. Nem járok meccsre most. Nem járok meccsre mostanában. Indiai benszülött. Hogy táltak ezt indiai benszülötted? Köszönöm. Azt hiszem. Rita kezét Nektek ilyen kézfét is? Hogy mondják, ilyen kéz meg láb? Kézfét is. Amúgy én gondolkodtam, hogy legyen egy lábkamera a streamen. Minek? Egy lábkamera, alul lenne egy valaki, itt mutatja, hogy a billentyűzetet mutatja a kezét, én meg a lábban, a lábammal befonnék egy ilyen pólót. De közben csipkedném a lábkörömet, ilyen kis csipesztet. Igen. Mogi, jól nézel. Köszönöm. Giftelj valakinek, László, igen. Giftelj. PS4 vagy Xbox? Hát egyik sem. PS5.
Hoppá, Bendix, szívecske, micsoda, 250 forint szívecske, micsoda. Köszönöm szépen, Bendix. Az komoly, bedurrant a Super Sticker. Köszönjük szépen. Hangyos Bré. Az a növényvédőszer, ami mögöttünk van. Ja, az itt van. Hát azért is fizetni kell, bemutassam. Lábbal kötnék egy pulóvert. Most nem tudja elfogadni. Itt vagyok a kanapén, haló. A Kevin tudná elfogadni. De ne lépjen bele a Fortnite izénbe. Már mi lenne belépne? Mert leül játszani, az azt hiszik, hogy én vagyok az. Ezt csak elrontja. Meghámoz neki banánt a lábommal. Fog jól nézel ki? Tessék, Zsolti. Köszönöm. Pedig ő írta azt, hogy fiú vagyok, meg ilyenek. Igen? FC24 vagy FC24. Ki az a Kevin? Júj. Nincs itt Kevin. Igen, Ármin. Hány centi vagyok? Én 170 körül. 168, 170. Megint indiai benszülött vagyok. Cuki, muki. Tündéri hercegnő, kislányos kislány. Királylányos kislány. Köszönöm. Jössz egy V1? Persze, Bogi, most. vesz fel Tomi szemüvegét. Ezeket mind fizetni kell, gyerekek, ez nem ingyen van. Most megyünk, László, egy védjet? Szuper 212 cm. Nem akarom elhinni. Nem hiszem el. Hogy kerültek ki Svájcba? Hát jött egy lehetőségem, és éltem vele. Úgyhogy igazából ennyi röviden. Ezres ért lábkép. Belépett fordít. Ilyen komolyan ez nem pillán. Kinek? Neked? Nem hiszem, hogy nekem. Mi nekem? Hát nem tudom, hát nem tudhatom. Ügyes vagy és mióta? Mióta vagy Svájcban? Tavaly... Több mint egy éve? augusztus? Akkor több mint egy éve. Aha, Több mint egy éve kint van a Bogi. igen. Műkörmöd van? Nem. Sima gélla. Én csináltam most, úgyhogy nem lett jó. Sportoltatok valamit, vagy most? Hát én fociztam gyerekkoromban, meg néptáncoltam. Most nem olvasok DC-t, Keri. Bogi is táncolt, népi táncot, meg mi sportoltál még? Hát voltam focitáborban. Hát focitáborban voltál, igen. Hip-hopra is jártam. Tényleg. És szerintem ennyi. Hát meg... Most ez nem sport, de zongoráztam, furujáztam. Tényleg? Volt is zongorád, nagy tényleg. bőgőztem. De nagy bőgés volt. Az igen. És ennyi. Nyomtam régen. Mi a kedvenc kajád? Nekem? Szarrizsel? Nekem a húsleves meg a töltött káposzta. Az bomba. Tékvándorozok, furujázok. Jézusom, Anna, az miket írogat nekem? Anna, hogy be van gerjedve. Lehet. Hegedültem és néptáncolok. Na tessék. Az menő, Geri. Hol van nyomod a furuját? Alex kérdezi. Hát igen. Azt Kevint kéne megkérdezni, hogy nyomod a furuját. Meg oboázik. Milyen olyan gyönyörű vagy, mint a hajnal első fényei, amelyek megfestik az eget. Jó, kiszűrösödték, mi? Akkor is ilyen borostás voltam. Nem, akkor is ilyen borostás voltam. És le vagyok sokkolva. Mi a kedvenc italod? Bogi, van fiúd? Nem, mert Kevin egy állat, nem? Nincs izéje van, bögöly van neki. Nem? Nem válaszolok erre. Orángutánja van. Szuper az afrikai herceg. Lelkem szaftos.
Olyan szép vagy, mint délután 2-kor a csillagok. Az, akkor semmilyen. Akkor semmilyen. Akkor ocsmány. Moslék. Ja, hány inger. Mióta van bajszottam, ezt nem tőled kérdezik, mióta van bajszot. Ja. Most ez is a fekete vagy a bogi mellett. Én nem tudom, hogy a Fortnite-ozok-e, írják le a chaten, akikkel játszok, hogy én moslék vagyok. Nem tudom. Nem tudom magamról. Rendesen fekete vagy bogi mellett. Hát mert én ugye én napon dolgoztam egész nyáron, és valamennyire megfogott a nap, de nehogy azt higgyétek, hogy én nyaralás közben égtem le, vagy ilyenek, szóval. Ez a közmunkás, szakmunkás napégés, ami rajtam látszik. Bogi meg ugye a értelmiségi, aki házba dolgozik nap elől, légkondiba, itt látszik a különbség. Jó a szakállat, Bogi. Kösz! Jó játszik a Bogi, azt írja. Melyik Bogi? Mert te most itt nagyon rosszul játszik. Köszi játszint. Van állatod? Van. Házi állat. Pólózat is pólóval láttam, hát hogy ilyen kalácsképű. Szép, hogy nyáron a hóesés. Jó van, Tomi, mennem kell. Várom a GTA 6-ot amúgy, hát persze, hogy várom, hát minden új játékot várok. Holnap megyek haza délután. Igen. Bogi falfehér. Hát, én alapból fehér vagyok, úgyhogy... Fifázunk egymás ellen. Nem játszunk most gyerekeket, most nem minden a játék. Tomi, szép a rózsad. Bogi egy japán penszült, neked szép a szakállal. Boginak sok rózsa. Mi van Hannával? Be van bogyózva szerintem. De ez bebogyózott szerintem valami. Igen. Nézd meg a Discordot. Lehet már csináltak valami Discordon. Nézzük a Discordot? Ó. Ajjaj. Tudom is újjázni fog? Ez megízni. Igen. Nézd. Ez az én lábam. Visszanéztem, hogy tényleg, mert volt, tettem egy ilyen képet, tényleg. Amúgy tényleg így van a lábam az évben. Aha, tényleg így van. De miért? Ja. De miért, Tomi? Ja. Nem tudom. Ja. De ezt hova küldte neked, privátba? Aha, privátba küldtem. Ja. Ja, láttam. Istenem. Láttam, hogy küld be nyugodtan, igen, érdekel. De így van a streamben a lábad? Igen. De ja, ide szoktam lakni ehhez. Támasztott? Aha, ja. Jaj. Ja. Bogi olyan kevés vagy, mint börtönben a vészkiárat. Köszönöm. Ó, ez most ilyen hogyan égessük be Bogit? Ja. Podcast? Bogi az albinó éhti csiga. Jézusom! Jönnek ezek a klippek. Hát én most fogok küldeni. De miért? Ja, megküldi már a énekelj, Bogi, azt írja. De hogy éneklek? Mindenki nézze a live-ot. Bent van, azt írja. Na nézzük. Nem küldtem még. Ha nincsen. Ez a később tölti föl neki. Vagy nem engedélyezt? Nem, szerintem engedélyezte. Tölt, ja igen, tölt. Bogi egy helikopter. Kevint hol hagytad? Hát otthon. Kevin most nem jött haza, mert most ilyen családi dolog volt nekünk, meg ugye Bogi a fogszabályzás miatt is jött haza. Ez nyilván nem titok. Nem tudom, kik vagytok, a telefonom random rátok talált a zsebembe kóba menet. Az menő. Hát de hol van nyitva ilyenkor kóp? Névtelen official. Hát ilyenkor hol van nyitva kóp? Nem hát tudom. Hát vasárnap a kópok már bezárnak este, mit tudom, 4-kor, 5-kor. Aha, itt van. Tomi láb. Ja. Tomi láb leak. De mindig nincs. De még nem, ez csak az írás. Itt van. Budapest, igen. igen.
What the fuck? Na hát srácok, hát igen, amit a játszint beküldött, hát így van a lábam stream közben. Mész a X-faktorba, minek mennék az így? Bogi hosszú haj, rövid ész, köszönöm. Nem tudod föltölteni? Nem kell már tölteni? Nem. Na, mennyi vagy? 98. Ó, hát nem jó. Bogi, mi az asztal, de nem szék? Ez nem úgy van, Zsolt, ez a 4 lába van, asztal, de nem szék. Ez így van. Kóp az hülye volt, amúgy. Nem, amúgy a kóp az nem rossz amúgy. Drága a kóp. Itt van a kincsünk 2 nagy kanna. A Barni, te nem bírsz engem. Ja. Mondta, benne vagy a barátok közben. Sajnos nem. Kópos tár. Aj, Hanna már megint beküldte ezt. Miből menni? Fehér éti csika. Csak a spár, igen. Zombik 3, ismered a Zombik 3-ot? Nem. Mikor ezt találkozó, Alex kérdezi, Alex, hol legyen nálatok? A szódon? Akkor a szódon lesz a következő közönség találkozó. Alexéknál. De bírla. Tomi egyszer beküldte, igen. Szép Tomi láb. Nem már ráfétises vagyunk egyszer. Mi az olyan nyami? Bugi a tengerbe esni, a cápák rászoknának a hínárra. Az komoly amúgy. Bugi a beszívott hóbagoly. Tehát ez nem gaming. Nem, ez most nem gaming. A podcast van. Ez most podcast, igen. De amúgy gamingelni szoktunk. Bárcsak találkoznák veled, Tomi, Bogi. Lehet velünk találkozni, bárhol. Én Budapesten minden nap felelhető vagyok. Merre laksz, Zsolt? Bogi meg Svájcba, de holnap Budapesten lesz ő is még. Megyek a reptérre, ott lehet velem találkozni. Igen. Holnap leszel a Deákon, 13, hol leszel holnap? Deákon, ugye onnan megyek a busszal, Keletinél, de hát holnap iskola van. Igen. Menjetek iskolába. Spotollak reptéren, Bogi. Mindjárt megyek barátnőmmel sétálni, a Milani. Hoppá. Ilyenkor este 4-10-kor? Na. Gyakran jössz haza? Hát nem jön haza gyakran amúgy. Nem. Legközelebb már csak december. Csak a kóp. De az drága a kóp. Nincs pénz, nincs pénz. Most valamelyik boltban ez a drágább, valamelyik boltban drága az. Drága a kóp. Most... Drága. Hányas tanulók voltunk? Hát én olyan 3-as átlagban. Hát szerintem én is, inkább 3-as. Inkább 2-es. 2-es. Én 3-as voltam. 2-es, 3-as, valahogy így. De hát ez gimibe volt. Még megint csak az árát nem. Hát most nem az a lényeg ki hányas tanuló, mert én ismerek olyat, aki színötös tanuló volt, de egy igazi szerencsétlen lett az életbe, mert nem tudott semmit magáról kezdeni, de olyan is van, aki meg egész iskolai éveit végigbukdácsolta, aztán sikeres lett az életbe. Most ez ilyen gyerekek, hát ez... Töröld már ki, Tomi. Mit? Mit a Zsolt írt. Az Halom utca 38? Svájcban van kóp? Ne, hát kóp nincs, csak ilyen más a neve. Kóp az magyar, nem? Kóp nincsen. A kóp az magyar cég amúgy? Nem tudom. Sanyi írja, hogy van. Van. Hoppá, Alex! Egy hányós izét hányós küldött 500 forintért ezt a palittát. Hát ez hihetetlen. Na tessék, köszönjük Alex a hányós emojit. Vankó Bogi. Megmondom őszintén, én Svájcba nem járok boltba.
németbe vásárolunk. Úgyhogy nem tudom. Lehet, hogy van akkor ezek szerint, csak tudja a Sanyját, ott van már 10-valahány éve. Nem tudom. De ha akarsz venni egy valami joghurtot, akkor átvisz Németországba? Nem vásárolunk egyáltalán. Egy héten egyszer, vagy mikor? Igen. És hétköznap mentek boltba? Nem, nincs szükség rá. Mert? Mert minden van otthon. Hát mi? Spórolási van. Júj. Legyen egy szkander. Nem szkanderezünk gyerekek, nem fitoktatjuk egymásnak az erejét. Milyen nyelven beszél Svájcban? Hát alapból többet magyarul, de amúgy, ha kell, akkor angol. Nagyon nem kell használnom a nyelvet, megmondom őszintén. Mondod, a kínosztorikat az életetekből? Milyen kínosztorid van? Nincsen kínosztorim. Talán egy vicces van, sose fogom elfelejteni, amikor mamánál az unokatesókkal kidöntöttük biciklivel a kerítést. Ja, ott azt a hátsót? Aha, ja. neki mentünk a piros biciklivel. Ezt kidöntöttük, ami a kertnél van. Talán az. Hogy a kedvenc pizza szeretem, minden harapás egy boldogság. Nem, official névtelen, hát mi nem vagyunk híresek, nem. Van egy videójátékos csatornánk, ami már ilyen szempontból kinőtte magát, hogy vagyunk már lassan 9000-en, de ennyi lényegében. Fortnite, FIFA, amivel most rengeteget játszunk, de lesz most majd horror játék keddenként, de szerintem még jövő héten nem. Utána majd, meg hát kipróbálunk új játékokat. Lényegében ennyi, de nem akarunk egyébként, tehát nem is vagyunk híresek, és nem is akarunk híresek lenni. Úgyhogy ez nekünk ez nem célunk, hogy híresek legyünk. De ha gondolod, nézz szét a csatornán, inkább Fortnite-ozunk, meg FC25 van most. Igen. Jól beszéltek, nyomátok tovább, határa csillagos ég. De mondom, mi hiszünk abban, amit csinálunk, nagyon szeretünk videójátékozni, nekünk most ez a hobbink lényegében, és nekem már ez a munkám is, hogyha azt nevezhetjük így munkának. Szeretjük ezt csinálni, szeretünk kommunikálni, meg tényleg, ha már van egy hobbid, akkor miért ne kereshetnél vele pénzt? Tehát, hogy lényegében ez a lényeg. De mondom, nem célunk, tehát igazából nem célunk ezzel most nekünk híresnek lenni. Úgyhogy mi nem azért csinálunk bármit is, hogy híresek legyünk, de nyilván, hogyha valamit csinálsz és jól működik, a kettő az együtt jár, úgymond. Ha valamit kitalálsz és működik, akkor valószínű, hogy híresebb leszel, vagy ismertebb leszel, de nekünk ez abszolút nem célunk. Lassan 70 feliratkozón van, na, Eric Game. Az sok menő. sikert hozzá. Meddig vagy a live? Nem soká vége lesz, amúgy. Nincsen FT25-öm, nem játszanék vele. Meg engem annyira nem érdekel. Ment a feliratkozás. Mikor? Tavaly fifáztunk együtt? Vagy mikor? 24-jel? Vagy mikor fifáztunk együtt? Hát még idén, amikor meglett a PSM. Hát márciustól van PSM. Hát akkor a FIFA-val, 24-jel, igen. Ez a jó, amikor a hobbi már pénzt is hoz, hát nyilván igen, ilyen szempontból, de mi nem, tehát az fontos kijelentenem, hogy nem azért kezdtem el, hogy ezzel pénzt keressek, tehát hogy elkezdtem ezt az egészet, mert szeretem ezt csinálni, beszélgetni, megmutatni dolgokat, videójátékozni, engem ez kikapcsol, boldoggá tesz, de nyilván azért keresek vele már pénzt, mert már olyan szintre jutott, hogy már ez működik. De mondom, nekem nem ez volt a célom, hogy ebből éljek meg, tehát nem is ez a célom, hogy ebből éljek, szóval nem azért... Köszönjük a feliratkozást. Igen, nem a pénzért csináljuk, de nagyon szépen köszönjük a támogatást, mert a támogatást, amiket kapunk, azt a YouTube csatornánkra költjük lényegében, tehát hogy azt fejlesszük, jobb kamerát vásárolunk, jobb mikrofont vásárolunk, pont most lesz majd egy mikrofonfejlesztés, utána a kamerafejlesztés, amire még rászorul a csatorna, de látjátok a mögöttem a világítás, meg az ilyen a laptop vásárlás, most megveszünk majd a PS5 Pro-t,
Szóval, hogy ilyenekre költ. Mi nem azért, nem arra költjük a bevételt, hogy most elmenjünk nyaralni, mit tudom én, a Maldív szigetekre, hanem az, hogy a hobbinkat, meg a céljainkat még jobban tudjuk minőségileg javítani. Igen, arany. Úgyhogy, ezt kaptam ballagásomra. Apukámtól. igen, nekem mi a munka? Én kertész vagyok most, én vendéglátásban dolgoztam, sokáig, én pincérnek tanultam, abba dolgoztam sokat, és azóta csináltam a Covid alatt egy kertész szakmát, mert ugye a Rita, a feleségem az növényorvos, és közösen is akarunk majd ilyen vállalkozást továbbvinni. Úgyhogy én kertészként dolgozom, főállásban, mellette ugye a mellékállásom, a vállalkozásom, ami ugye most a jelen pillanatban a YouTube csatorna. Hozzá Kriszti real life? Én? Persze. Küld el a PS5-ödet. Ja, hát igen, hát igen. Köszönöm szépen, Kinga. Nézzük a privátot, légy szíves, gifről lenne szó. Ja jó, majd megnézem, droida, most nem érek rá. Jól szóltatok ezt a csatornát. Hát igyekszünk ezzel foglalkozni, de ezt fejlesztjük ezt a csatornát, tehát azért mondom, hogy amit támogatást kapunk tőletek, azt a csatorna fejlesztésre költjük, itt ez a lényeg. Tehát mi nem azért csináljuk azt, hogy itt most kunyeráljuk a pénzt, azért, hogy én jobban éljek, nem ezért csináljuk, abszolút. Te is dolgozol? Hát persze. Bendixamú nálad így cserélődnek az emberek? Igen. Vagy így... Nem értem. Igen, nyilván dolgozok. Csak ma van bent. Mi van csak ma van bent? Azt meg kell nézem nekem is, Tomi. Mi van a shopba? Várjál. Cigiztek? Én nem cigizem. Én igen. Nézzem meg, hogy mit kért. Jaj! You enjoy. Jaj, Istenem. Nézd meg, hogy mit kért, mert... Chicken winget emotot el tud gifteni, please? Chicken wing. Ja? Chicken... Melyik az a chicken wing? Hát egy emote. Gondoltam, hogy emote, odaírt, hogy emote. Nem tudom, emote. Svájci füvek. Hát, is elszívok egyszerre. Jézusom! Hát én Ájkos szívok, nem izét. Jó kis svájci füvek. Amúgy lehet. Alex, te honnan tudod, a megyét nem hagytad még, Alex? Egy külföldön se voltál, nem vagy még megkérdezik, hogy finom-e a füves szik, gyerek, én nem füvezek. Ilyet ne beszéljünk. A streambe. Szia Marshall Geri! Volt bennem egy mélypont valamikor, hogy majdnem abba hagytad? Hát voltak amúgy, mert ugye amikor elkezdtem, akkor nyilván ugye mivel újdonság volt, akkor jöttek a feliratkozók, jó volt a nézettség, és ugye minden hónapban mit akarsz, tehát minden hónapban több nézettséget akarsz, több feliratkozót, és akkor voltak, mindjárt tekkesek Bogiért. Volt olyan mélypont, hogy egy-két hónappal utána hirtelen sokkal kevesebb volt a feliratkozó, sokkal rosszabbak voltak a nézőszámok, akkor szerintem volt egy mélypont, azóta volt szerintem még egy mélypont, amikor kevesen voltak, kevesen néztek, de mondom, épp például nekem live közben ki van kapcsolva az a funkció, hogy én látom, hogy mennyien néznek, szóval igazából én kikapcsoltam, mert én nem fogok máshogy viselkedni, ha 100-an néznek, meg ha 10 néznek, akkor se. Tehát, hogy én nem fogok szomorkodni abban az esetben, ha 10 néztek. De akkor se, hogyha 100-an. Tehát én nem fogok másképp viselkedni, nem játszom meg magam, önmagamat adom, ilyenek vagyunk, így viselkedünk, ha sokan néznek, meg akkor is, hogy kevesen néznek. Aztán jöttem én is. Aztán jött a Bogi, ugye itt van a Zsolti, aki ugye közel 10 éve ismerem a Zsoltit, úgyhogy munkatársak voltunk, rengeteget játszottunk már akkor is, mert akkor is már ő is mondta, hogy videójátékozik, én is. Rengeteget beszéltünk erről, úgyhogy igen, kapja utána lenyom egy 3 órás streamet, és kiderül, hogy nem megy a kamera. Olyan Tominál nem fordul elő. Vagy 5-ször végignézi. Hát ellenőrzöm mindig, igen. Csá Zsombor. Szia Zsombor.
Nincs tetkom, de szeretnék. Mi lesz 10 000 feliratkozónál? Hát tervezünk ugye weboldalt, lesz majd kanapégaming.hu, meg webshop. Webshop lesz, mindenféle ilyen kanapégaminges merch-el, termékkel, Bogittás, sapkát tervezünk, pólót, iskolai szereket, poharat, esetleg bögrét. Amúgy ez is egy jó téma, tolltartót, ilyeneket. Miket látnátok szívesen egyébként? Amúgy igen, meg várjuk ötleteket, hogy mi az, ami lesznek kanapés matricák, ugye, lesznek ilyen filléres dolgok is, persze lesznek drágább dolgok, ez majd ki lesz forva, hogy majd milyen szinteket fogunk csinálni. Meg ugye akarunk Tomis WC papír, igen. Az menő, Tomi fejével. Amúgy tényleg kéne egy kanapés WC papír, igen. Zsolt is ágynemű, ugye, amit már beszélünk. És ez mit rendez, kisfiam, WC papírt? Ja, tényleg, ez milyen kemény. Úgyhogy azért mondom, srácok, hogy vannak itt tervek, kanapés plüss, hát nem tudom, hogy ezeket hogyan lehet legyártani. Az a póló is rá van, vagy az gatya. Az amúgy nagyon... Igen, akarunk egy olyan sorozatot, hogy ugye amik vannak ilyen szavajárásaink, hogy akarunk egy pólót, ugye van az a szavujárásunk, hogy az gatya, akarunk egy pólót, amire az nem rájön, hogy ez gatya. És akkor ez nem gatya, mert ez egy póló. Szóval ezek ilyen vicces dolgok. Azon is nyilván lesz egy kanapégaminges jel. Nem tudom, idehozom a kanapégaminges pólót? Nem is láttam még amúgy. Tényleg nem is láttad még? Várjál, idehozom. Hát nem láttam. Hát... Itt vagyok, és csapat része vagyok, és nem láttam. Nem láttam még. Hát tudom. Itt van egyébként aláírt szaros gatya. Igen, itt van egyébként a kanapégaminges póló. Itt látjátok egyébként a nevet, rajta van a név, hogy Tonkatrax, rajta van a Kanapé Gaming, így néz ki lényegében, meg a hátulján is rajta van a nagy Kanapé Gaminges jel, és az elején lesz itt egy kis név rajta, és akkor a kis jel, de ilyen úgy. Igen. De jó. Igen, úgyhogy úgyhogy ezek a pólók... Igen, ezek a pólók lesznek majd úgy alakíthatók, hogy itt a neveket lehet módosítani, ugye a ti neveteket írják rá, és akkor itt bal oldalt lesz olyat a címer. Akarsz? Hát olyat is lehet, hogy lehessen személyre szabni, tudod. Ide lehessen írni a ti neveteket esetleg, amit oda akartok iratni. És akkor itt lesz egy Kanapé Gaminges jel, meg ugye ide a hátára. Most tök jó, nem? Hogy így ide lehessen írni a izét. Figyelj már. Mi? Ez mi? Hát az a hiba, azt mondtam neked. Volt benne hiba, nem tudtam. Azt mondtam, hogy ez el lett rontva, de mindegy, ez nem izé. Tehát az a lényeg, ugye, hogy itt van a póló, és akkor itt van a név, amit személyre lehet szabni, és akkor itt van a kis jel, és akkor a hátán meg a nagy logó, de ezek olyan szinten is lesznek személyre szabottak, hogy például itt a színezésnél, például ez lehet, hogy csak fekete-fehér lesz, nem muszáj zöld meg kék, vagy esetleg csak piros legyen, vagy ilyenek, szóval, hogy például kulacs, igen, az tök jó. Te arcod van hátul. Nekem olyan, hogy te arcod van hátul. Úgyhogy, meg van még egy Kanapé Gaminges pólóm, amit így kaptam, de azt nekem csináltatták. Szerintem az is tök jó egyébként, amin egy ilyen kontroller van. Mindenki Kanapé Gaminges pólóban, saját Fortnite nevével megy a közönség találkozóra, na és az tök menő amúgy tényleg. Az menő. Az menő, mert akkor mindenki látja, hogy én vagyok, mit tudom én, a Blasi, én vagyok a Játszint, én vagyok a akárki, és megismeritek a Bendix, egymást. a Drebor, a izé. Ugye a Zsoltinak is van pólója, neki ott van egy Drebor, Erika is kapott pólót, a Pizza Pitty is kapott pólót, és nekik az van rájövő, hogy Pizza Pitty, Drebor, Erika,
Bogittás póló, igen. Vannak ilyen, tehát lesznek szezonális dolgok a shopban. Nyilván lesznek majd karácsonyi termékek, akkor mit tudom én, valami tavaszi kollekció, amit akármit ki lehet találni. Lesz bögre meg kulacs, akkor én majd veszek. Hát azért mondhatod, hogy Na. bögre már van. A bögre az nagyon jól néz ki. Kanapé gaminges bögre, az a baj, most itthon nincsen, mert Zsoltinak odaadtam. Hát ők nyerték. Igen. Nógrádi csaj is. Na, amúgy tényleg az is az élet. Hát bogittás lesz. Az is a Nógrádi csaja, ez is jó. Úgyhogy lényegében ez a kanapé gaminges üzé, nem tudom még egyszer, ugye itt van ugye a kis póló, elején egy kis felhasználó név, itt egy kis kisebb logó, és akkor a hátulján meg egy ilyen nagyobb logó, de mondom, ezt lehet személyre szabni. Nyúlhaveros is kell, hát igen, nyúlhaver, igen. Igen. Úgyhogy nekünk már van póló, meg bögre is, így van, Zsoltinak már van. Igen. Azért mondom, hogy ezek már így vannak ilyen termek. Szerintem a bögré is tök, láttad a bögrét, nem? Nagyon Bogi is látta a bögrét. A bögré is nagyon szuper. Szerintem az is nagyon tetszik amúgy. Szerintem nagyon minőségi. Már voltak ilyen termékek, amiket legyártottunk. És tök jók tényleg. Hát nyilván, hát persze pénzbe kerül minden. De nézd meg a DC szerot. Júj! Különbség. Nézd. És már most kiizéltek innen a izét. Jézusom! Már most ilyen gyors, de hogy csinálnak ilyen gyorsan ilyeneket? Komilába. BMW és Ferrari. Egyetlen. Jézusom, gyerekek. Imádom. Úgyhogy kanapé gaminges WC ülőke. Na, az keményen. És anyukádnak mit mondasz? Átküldöm szerdán az Edit Settings-et, csak akkor elfelejtettem. Ezt írja Zalán. Miért beszéltél vele? Ja. Jó, majd küldjed Zalán. Hát az innivaló az más kategória, mert az élelmiszernek tehát élelmiszernek minősül, azt nyilván nem máshogy lehet csinálni. A zenét néztem, srácok, mi megy. Tehát kanapé gaminges kontroller. Nem, olyat akarok, ami egy matrica, amit PlayStation 5 vagy Xbox kontrollerekre lehet rárakni. Tudod, ilyen sablon matrica, amit rá lehet szépen vasalni, rá lehet szépen rakni a kontrollerre. Lehet, persze. Lehet. Az jól néz. Vagy ilyen védőtok, tudod, kanapé gaminges telefontok, vagy bármilyen kanapé gaminges egéralátét, vagy ilyenek, érted? Vagy ilyenek. Úgyhogy... Nyomjuk a lájkokat, amúgy megvan a 100 like. Ó, 100, köszönjük szépen. Köszönjük a 100 lájkot, igen. Napszemüveg, hát most az nyilván, igen. Úgyhogy kanapé gaminges boxer. Jézusom! Hát lehet ilyeneket, tehát azért mondom, hogy bármi. Vissza tudod nézni a live-okat? Én vissza szoktam nézni az ilyen custom-öket. Igen. Meg ilyesmi, vissza szoktam egyébként. Amikor tudtam, hogy olyan helyzet van. Bogitanga. És ezt ti hordanátok? Ja. Fiúk? Let's go CR7. Az komoly lenne. Hát nyilván visszanézem a live-okat, de csak azért, mert ugye abból vágom ki a shortsokat. Tehát, hogy visszanézem a live-okat, de ugye nyilván, mivel én élem át a live-okat, ezért tudom, hogy melyik live-ban mikor mi történt, mert ezekre hát odafigyelek. Kontrolleres joystick kupa. Amúgy az is menő, igen. Én nekem van amúgy. Tényleg? Ilyen én úgy játszom. Igen? De vannak ilyen magasítók is, van ilyen célzók is. Van olyan kontrolleres stick, amit így ráraksz, és sokkal magasabb lesz, és elvileg jobban tudsz célozni. Vannak ilyen célzó rásegítők. Nekem csak ilyen kis pontok vannak rá, hogy ne csúszom. Fokanál. Kanapé gaming is gatya, ahol Tomi feje van. Ja. Egy olyan gatya, ami a segjukánál ki van lukasztva,
és ott lenne úgy a szám, tudod, ki van nyitva a szám, és mint hogyha amikor szaknak, akkor onnan jön ki a széklet, tudod. És amit hánynék. Persze. Ja. Lehet több podcastnál, hát tessék. Hát egyedül nem fog podcastelni, mert az unalmas szerintem. De Bogittával szeretnétek podcastet? Komoly a zene. Vagy... megint ilyen veretős. Aha. Nem már. Komoly a zene, gyerekek. Ja. Ja, ez egy trap zene. Ja. Elő lenne Lyukasi, jaj. Ja. Sokat nem egész jó késik. hang amúgy. Egész jó hang. Igen, ez ritka, már kezdem megszokni a mikrofont amúgy. Igen. Megyek, sziasztok, ciao, sziasztok, káposztám. Szia. Kisbócnál legyen Lukas. Bogis poszter. Gondolom, azt tetszene a gyermekeknek. Hát az az, hogy összeragadna gyorsan. A bogis poszter az nem sokat lenne a falon, vagy az újságban. Össze lenne ragadva az összes lap. Fiú alsó gatya, és ahol van a fityesz, ott van bogi feje, nyitott szája. Jézusom! Póki, az kemény. Beteg állat! Júj. Póki! Mit gondolsz a kisbabáról? A nagynényi leszel. Én örülök neki. Igen. A családban nincs nagyon lány, vagy hát így a mi részünkről. Mutassam, hogy milyen zoknit kapott? Itt van valahol. Oj. Az ott hajolni? Nem. Bogica már hozott egy kis zoknit. Már kaptunk egy ilyen kis zoknit. Látjátok, ez ilyen kis svájci. Swiss design. Igen. Van rajta egy ilyen kis svájci jel. Látjátok? És akkor ilyet. Úgyhogy a mi részünkről igazából csak én vagyok lány, úgyhogy én örültem. Örültem neki. Tudom, és a Fortnite-ban a nevem Bözsnéni itt a tyúk, az póló hogy néz ki? Bözsnéni itt a tyúk, Bözsnéni! Igen, tudom. Svájci bicskát. Az apa kapott svájci Apának bicskát. vettem Apának azt hozott? egy nagyon komoly fából készült svájci bicskát. Igen, jó éles volt amúgy. Jó éles El volt. is vágtam a kezemmel. Az komoly, igen. Nagyon komoly. Azt hittem a kórházjában az zoknin. Hóki, mit kevertek bele a vacsorádba? Mi után még írt? Nem, az. Úgyhogy... igen, mert ugye a Svájcnak a jele az nyilván olyan hasonló, mint a Vöröskereszt. Kacsának a hátsó felén Boginak nyitott szája. Mióta van fogszabályzód? Mióta van fogszabályzom? Nem? Mindjárt visszakeresem, és válaszolok rá. Nem valami február? Hát ebben az évben tették fel? Pedig kell hordani? Április 17. Április 17 óta van, és kb. Hát ilyen 2-3 év még. Hát Lavamil, nem maradtál le semmiről, Első beszélgetünk. podcast óta. Akkor volt podcast, amikor felrakták Akkor a adták fogszabályt. föl. Akkor mire jött az? Mi volt az első podcast? Szia Zsomag, nyomj egy lájkot és egy Nem. feliratkozást. Szerintem nem. Ritával is legyen podcast? Hát ha szeretnél Rita, akkor lesz podcast. Mutassunk lepkéket, meg ilyeneket, meg legókat? Akkor nem tudtál beszélni. Akkor nem foghúzásod volt? Nem akkor volt? Mikor volt az első podcastünk? Keresd már meg, ezt meg tudod nézni, gyorsan meg tudod nézni. Az... Április. Várjál. Ottos volt. Igen, ez a Zsolt is. És Bogittál vendégem, amikor Kevin is ott volt, nem? Akkor volt az első? Azután volt már szerintem. Ez mikor is? Május 31. Ott van Zsolt, még Itt egy van. Zsolt is. Aha. Május 23. Igen. Hát utána
És hát előtte rakták fel, igen. Lehet akkor még Igen, amikor Kevin fájt. is volt, most igen, amikor Kevin is volt. Igen. Jézusom, így emlékszel rá, Spáros? Tabdati, DMs, Tomi mehetne, nyomhatnánk trióba. Gabesz írja, május 23. Aha. Trióba? Kivel triózol? Ki a harmadik? Bogi beszélj nógrádi akcentussal. Úgy szoktam amúgy. Kevinnel volt az első podcast? Igen. 3-an. Ő a Bogi. Mi csinálsz? És még kell dobni az így? Javadobtad a helyére? Gyűjteni kell, Tomi. Ja? Szoktunk videón kívül játszani bármi játékot, és ha igen, akkor milyen? Hát én live-on kívül még fifázni szoktam, ugye, SBC-zek, meg riválszozok, szoktam fifázni, meg hát én live-on kívül egyébként videókat vágok, szerkesztek, tanulok. Ugye tanulok videóvágási technikákat, videókat nézek, rengeteget olvasok ilyen beállításokról, fejlesztésekről. Tehát tényleg ilyen szinten nagyon érdekel most a videózás, hogy milyen technikákat, technológiákat lehet használni, ilyesmik. Tehát, hogy capture card ugye a videózáshoz, beállításokat, a videós beállításokat, a grafikus kártya, a videókártya beállítások. Ugye nekem egy RTX 4050-em van, vagy 4060? Ja. 4050. Nekem RTX 4050-em van, úgyhogy azt nagyjából azért tudom azért megnyomni így a videózásra. Mert én ezt a laptopot, az RTX 4050, meg a 16 GB RAM, meg i5-ös 13. generációs procit, ezt csak a streamre használom, tehát én nem használok ilyesmiket játékra. Tomi, már megint úgy van a lábad. De ezt mondod, így szoktam lenni. Így nézem, ti gondolom. Most megint úgy van a lábam, mint a képen. Be van támasztva. Kérlek, szépen beszél akcentussal. El tudok kezem, de még mindig felvidít a streamen. Ó, köszönöm szépen, Lavamir. De nekem nincsen nógrádi tájszólásom. Csak néha parasztosan beszélek. Hát ja. Töröljük innen. Szóval ennyi. Nem tudom, azóta volt. Zero Billy, most mind a kettőt játszunk. Telefonon nem játszok, te játszol telefonon? Nem játszunk telefonon. Igen, nem játszunk. Beszélj parasztosan. Nem amúgy, hát most nyilván Bogi Svájcban él, ott ugye a Svájc németet hallja, ugye én is mióta Pesten élek 11 éve, azóta már én is ugye elfelejtettük úgymond, meg nem úgy szoksz hozzá egy olyan környezethez, ahol ilyen nógrádiasan beszélsz, de hát nyilván ezt nem lehet kinőni, nem lehet elfelejteni, mi így beszélünk, így élünk. Igen. Úgyhogy milyen akkor, hogyha Bogi lenne a Tominak a pasi. Hát ezek már ilyen idióta hülye kérdések, hát most nyilván ez. Tudom, te mióta szeretnél videózni? Én videózok, nem? Hát mióta szeretnék, hát... Hát, hogy úgy gondolja szerintem, hogy mióta tervezed, hogy... Vagy hát, hogy tervezed-e egy ideje, hogy videózol, vagy ilyesmi? Vagy csak úgy... Szia, Ronaldo! Mi van? Spáros megcsalt engem. Ringer itt van. Szia, Ringer! Bogi, miért beszél máshogy? Hát, hogy beszélek? Ja. Nem beszélek sehogy. Szia, PHG! Jó a stream, köszi szépen. Most podcastelünk, de amúgy videójátékos csatorna vagyunk. De szoktunk néha podcastelni, mert ugye ez is népszerű a videójátékos csatornákon. Ugye Bogival rengeteget játszunk online, mert ugye ő Svájcban él, én meg Budapesten. Úgyhogy ezért szoktunk így néha podcastelni, hogy ti is lássátok a Bogit. Meg tudjatok tőlünk kérdezni, vagy ilyesmi, szóval ennyi lényegében. Ezért van most podcast, de mi egy videójátékos csatorna vagyunk.
Úgyhogy lényegében igen, videózás, úgy mondom, mióta tetszett meg a videózás? Hát most túlzás, vagy tetszik, vagy nem tetszik. El akartam kezdeni ezt. Én amikor még a Facebook behozta a 2010-es évek után ezt a live-ozást, akkor én rengeteget live-voltam Facebookon, és ott tetszett meg ez az egész, és akkor is már sokan nézték, és akkor ott tetszett meg ez az egész, és ott kezdtem ezzel el úgy jobban foglalkozni, úgyhogy aztán meg most így a Covid után, hogy rengetegen elkezdtek streamelni, nagyon népszerű lett most ez a streamelés, aztán mi is így elkezdtük, aztán működik. Nem úgy volt, hogy nincs Facebookon? Nincs Facebookom, mert mondom a 2010-es évek elején, tehát nincs Facebookom, mert hiába kerestek meg, nem vagyok, tehát se Huszár Tamás, se a Kanapé Gaming, tehát nincsen Facebook, nincsen, tehát figyeljetek oda, amit mondok, tehát 2010-es években live voltam a Facebookon, nem most. Bogi az 19 éves. Igen. Igen. Ajánlom a Predator Hunting Grounds játékot, ismerem amúgy. Te vagytad a kapcsolatot? Nem értem ezt a kérdést. Együtt élnek. Hát a Rita a feleségem, együtt élünk. Tehát, hogy hogyan tartanám vele a kapcsolatot? Sörös Vándor néven esetleg? Ja, Sörös Vándor, igen. Általában hanyasok voltatok? 3-as, 4, nem emlékszem. Én se tudom már. Nem voltam 5-ös, azt tudom. Milyen rajongói csoport. Jóvá hagyták jelentkezni az ides csoport. Igen. De most én a Facebookon már szeretem a live-okat. Hát én nem Facebookozok már nagyon régóta, több éve, szóval legalább egy 5-6 éve. Sőt, szerintem 17-18, mikor töröltem? Nem, 17-18-ban. Tehát legalább egy 6-7 éve én nem Facebookozok. Mikor elmegy színházba, akkor úgy nem ír neked Messenger, hanem felhív. Ja, hát nem szoktunk, pötyögni szoktunk néha, de amikor olyan nem van... Nem csak Messenger létezik, gyerekek. Igen, hát használom a Vibert, használom az iMessage-et, mert hogy iPhone-os vagyok. Azt szoktuk csinálni, hogy felhívjuk egymást. Tehát én nekem olyan előfizetésem van, hogy ingyen beszélek mindenkivel, úgyhogy aki olyan, meg olyan van, akkor fogom és felhívom, és vele beszélek, akár perceket, órákat. De nem szoktam pötyögni, inkább telefonálok. Van Viberem, igen. Tomi! Mi? Hát ez kurva nagy. Hát ez nagyon jó. Facebookon láttalak meg, és onnan ismerlek. Hát az lehetetlen, mert már legalább 7-8 éve nincs Facebookon. Fogjuk ki a szerelmed. Hát inkább órákat, ugye? Nem mindegy! Most őszintén ki a szerelmem. Játszint a videót néztük, igen. Nagyon jó a videó amúgy. Nagyon jó. Hát ez kurva jó. Ez mi? Nem tudom. Ez milyen? Aranyos. Hát ez is nem. Hát ez jó lett, igen. Jók lettek a izék. Hangos üzem. Köszi, Sanyi. Láttuk a DC szervert, Gabesz. Igen, láttuk. DC-n az... Általános csetre. Néha szoktam írni amúgy. Jó streamet csók. Szava PHG, ciao. Aki itt van, srácok, nyomatok lájkot és feliratkozást. És ha valaki szeretne tud minket támogatni, super chat, super sticker, vagy tagságvásárlással. Ilyen tetkóm van, hát olyan tetoválásaim vannak, amik az életemhez fűződnek, a szakmám, a iskolai jelképem, horoszkópom, idézetek, ilyenek vannak a
tetoválásaimba, hangjegy, a néptánc miatt, úgyhogy Tominak iskolás korban ki volt a szerelme. Hát ezt most hiába mondom el, hát most Jézusom. hiába mondanám el, úgyse ismeri senki, tehát most. Nekem vitorlás hajó volt a jelem az oviban. Nekem virág volt. Egyébként ezért van itt egy vitorlás hajó. Egyébként nem tudom, amin van egy geometrikus oroszlán itt ezen a részen. Tehát itt dolgoztok Tomi meg Bogi. Én babysitter vagyok. Bogi babysitter Svájcban, én meg Budapesten vagyok, Budán. Lényegében, legfőképpen Budán, kertépítő. Lényegében ott tevékenykedem. Még mindig. Nem szoktunk feliratkozni senkire, mi srácok, úgyhogy nem. Nekem is utalása jó volt, az jó amúgy. Az jó amúgy. Na jó van, srácok. Van még valakinek kérdése? Lassan mehetünk, nem? Igen. Lassan megyünk, srácok, van még valakinek kérdése? Már ennyi volt a podcast, itt volt a Bogica is, megy ő is haza, mert pihenni akar, holnap neki is hosszú napja lesz. Nyomjuk még meg a lájkokat, aki nem tette. Igen. Hát nekem a tetoválás nem fájt. Nem. Meg itt a házit, hát mit mondjunk erre? Megittuk persze. Megittuk persze. Úgyhogy valami kérdés, srácok, mert akkor hamarosan megyünk, a Bogica is megy haza. Holnap, te fogunk holnap, vagy holnap FIFA van. Holnap már Bogi fog játszani, de holnap FIFA van, szerdán lesz a Bogi, igen. Most hétfő-kedden FC25, de majd 2 hét múlva valahogy majd próbáljuk már a horror keddet elkezdeni, a horror kedd sorozatot, úgyhogy minden kedden majd valamilyen horror játék lesz a csatornán. Nem tudom ki az, aki szereti a horrort, ki az, aki szereti, de nem nézi, mert nem meri, vagy fordítva, hogy nem játszik vele, mert nem mer játszani, de inkább nézi. Szóval az is kérdés, igen. Mert ugye régebben is, hát sokkal több másfajta játékkal is játszottunk. Nekem van OnlyFans-em, igen, nekem van. Azzal meg hajnalban szoktam foglalkozni. Igen. Nem szeretjük, vagy hát én nem szeretem a Halloween-t, engem annyira nem izgat. Hát az amúgy sem magyar ünnep. Hát a Halloween az amerikai ünnep, az engem se érdekel, úgyhogy nem. Nem nagyon. Nem igazán, nekünk ez ilyen semleges. Halloween van, akkor oké, de nem foglalkozunk hát ez ezzel. Itt nem szokás. Nem foglalkozunk ezzel igazából. Jó éjszakát, Marshall Geri, ciao. Szia Geri. Hát jó, hát akkor menjünk mi is, nem? Megyünk mi is, srácok, akkor szevasztok, csuma, mindenkinek szép estét, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Bogica is itt volt, egy kicsit beszélgettünk. Úgyhogy jók legyetek, szép estét, hétfő-kedden FC25, szerdán Fortnite, csütörtökön FC25, és akkor péntek, szombat, vasárnap Fortnite, és akkor szombaton lesz Custom, amiben ugye van díjazás, pénteken megbeszéljük, de pénteken csak akkor lesz díjazás, hogyha tényleg sokan leszünk. Pénteken mehet még Custom, de ha vagyunk 20-an, akkor nincs értelme, de ha vagyunk 40-en, akkor kiosztunk 1600 V-Buckot megint. De szombaton meg olyan custom lesz, ahol fixen kiosztjuk a 1600 V-Buckot, úgyhogy lényegében az ott ennyi. Jó. Sziasztok, srácok, ciao, köszönjük szépen, sziasztok, jövünk majd legközelebb is, ha Bogica jön december körül, nem? Decemberbe, akkor még tudunk szintén podcastelni, addig biztos, hogy nem, úgyhogy megbeszéljük a többit. Sziasztok, srácok, ciao, sziasztok, csuma, szevasztok.